Mozgalmas elmúlt hetet tudhat maga mögött a Nyíregyháza Spartakusz. Mátyus János együttese szerdán magyar kupa mérkőzésen 4-1-re verte az NB2-es Sopront, 3 gólos előny szerezve a november 18-án esedékes visszavágóra. Vasárnap bajnoki meccsen a Diósgyőr második csapata látogatott a Városi Stadionba, és a Spari 1-0-ás félidő után 3-1-es győzelemmel tartott otthon a 3 pontot. Egészen más volt a Sopron elleni kupa találkozó, hiszen ott 2 mérkőzésen kell azt kivinnunk, hogy tovább jutassunk. Hétvégén pedig csak 90 percünk volt arra, hogy a 3 bajnoki pont Nyíregyházán maradjon. Mind a 2 meccsen jól játszottunk, a szerdán talán még jobban. Óriási hangulat volt és óriási játékkal nyertünk ugye 4-1-re, nincsen még lefutva a párharc. A hétvégén meccsen pedig picikét talán halványabb játékkal, de szintén megérdemelten szereztünk 3 pontot. Egy súlyos sérülés utáni hosszabb kihagyást követően visszatérő Rezes László eddig 9 gólig jutott a bajnokságban, így a csapat teljesítménye mellett a sajátjával is elégedett lehet a támadó. Mindent kihoztunk ebből az özvön, amit kihozhatunk. Igaz, van még 3 bajnoki mérkőzésünk, meg egy kupamérkőzésünk, hogyha ezt be tudnánk húzni mind a 4 meccset, úgymond, akkor úgy gondolom, hogy nagyon sikeres fél év állhat mögöttünk. A vezetőedző elmondta, hogy az eredményeknek köszönhetően 180 fokot fordult a csapat hangulata a nyárihoz képest. A Bojszánt óta eltelt 3 hónap, most már lassan, a táborunk óta egészen más volt, akkor még a hangulat, apátia volt, letargia volt, csalódottság volt, most pedig ott tartunk, hogy egy óriási, nagyon-nagyon szép ősz előtt, vagy ősz közepén, lassan végén vagyunk. Hangulat parádé, és játékosok szeretnek edzésre járni, én imádok velük lenni, a közönség szeret minket, és imád mi is szeretjük őket. Az NV3 keleti csoportjának élén a Nyíregyháza Spartakusz áll 39 ponttal, megelőzve az egy meccsel többet játszó 36 pontos Ceglédet és a 32 pontos Cigándot. A másik megyebeli csapat a legutóbb a Reasztó hazai pályán 2-0-ás vereséget szenvedő Nyírbátor 6 pontjával az utolsó a tabellán. A 15. fordulóban a Spari a Rákosmenti KSK-hoz, a Nyírbátor pedig a Diósgyőr 2-höz látogat.